Kinek is miért jó a számfestés? Én szerintem az egyik legfontosabb dolog, amit a számfestésről el lehet mondani, hogy teljesen kiszakít a mindennapi stresszes helyzetekből, és nagyon jól ellazít, egy kisebb fajta meditációt élhetünk át szerintem akkor, amikor festünk, és ez annyira felemelő érzés. Nagyon jól le lehet vezetni vele a feszültséget, egy kicsit befelé tudunk figyelni, saját magunkkal foglalkozni, és ezáltal egyfajta ilyen önfeltöltő énidőként tudjuk megélni véleményem szerint a számfestést, ami a mai világban nagyon-nagyon fontos, hogy töltsünk időt saját magunkkal, és pláne, hogyha ez még ilyen kreatív énidő is, akkor meg zseniális időtöltés. De ha nem amiatt szeretnétek kipróbálni, hogy levezessétek a feszültséget, akkor érdemes azért is, hogy fejlesszétek a kézügyességeteket, vagy megismerkedjetek a festés alapjaival, vagy csak szimplán lakásdekorációt készítsetek, mert ez is nagyon tuti dolog, hogy megfestitek a lakásba azokat a dekorációkat, amiket utána kitehettek különböző helyiségekbe, és elmondhatjátok, hogy a saját alkotásotokkal van díszítve az otthonotok. Vagy ajándékba is adhatjátok az elkészült műveket. A számfestés lehet egy otthoni egyedüli hobbi, de szerintem azt is meg lehet csinálni, hogy összehívjátok a barátaitokat, és együtt nekiálltok festeni, mindenki fest valami szépet, és közben pedig tudtok beszélgetni, elmélyülni különböző témákban, és csak jól érezni magatokat, áramlani és feltöltődni. Ha szeretnétek kipróbálni a számfestést, akkor rendeljétek meg a www.otthonihobby.hu oldalról, és ne felejtsétek el, hogy ha rendeltek, és délig rendeltek, akkor már másnap festhettek is.